Sziasztok! Fodor-Kaszás Szilvia vagyok, az Egyesület önkéntese, kutyakozmetikus, kisállatkozmetikus, és oktatok is kisállatkozmetikát más kutyakozmetikusoknak. Ebben a videóban a tengeri malacok szakszerű és otthoni ápolásáról fogok nektek beszélni. A tengeri malacok nem tudnak izzadni, ezért nyáron, hogyha nagyon melegük van, a hűtésen kívül a gazdik még esetleg a szőrzetnek a rövidítésével tudnak segíteni nekik. Ő Bonca, rajta fogjuk bemutatni a szőrnyírást, géppel fogom ezt csinálni. Géppel szerintem inkább csak kisállatkozmetikában fogják nyírni, otthon a gazdi ollóval tudja esetleg lenyírni a szőrét. Hogyha kutyakozmetikushoz viszitek a malacotokat, próbáljátok meg meggyőződni róla, hogy az adott kutyakozmetikus esetleg kisállatkozmetikus-e. Tehát látott-e már nyuszit, tengeri malacot, mert hogy a tengeri malac és a nyuszi teljesen másképp működik, tehát ők zsákmányállatok, jobban félnek, ijedősebbek. Az eszközöket nagyon fontos, hogy fertőtlenítse, tiszta legyen a környezet, ne legyen ott másik állat. Ezeket be kell igazából tartani, ezt pár kérdéssel tudjátok is ellenőrizni. Úgyhogy én most el fogom kezdeni lenyírni ezt a tengeri malacot. Egyébként, ha első kozmetikáról van szó, akkor én szoktam így rátenni csak a beregőgépet a tengeri malacra, hogy szokja a hangját, bár nyilván nem fogja megszokni. Itt a kulcs az idő, nagyon gyorsan kell dolgozni, mert azért ők nem bírják annyira a macerálást, úgyhogy ha otthon is kozmetikázzátok a malackákat, azért ne fél óra legyen, tehát egy 10 perc, 15 percre szorítkozzunk nagyjából. A kisállatkozmetikus esetleg megkérhet titeket, hogy segítsetek fogni. Szépen egyenletesen lenyírjuk. Egyébként itt nem a szobrászkodásról szól ez az egész, hanem hogy könnyítsünk a malackán. Úgyhogy az, hogy nem mindenhol esetleg tökéletesen egyenletes, az nem olyan probléma. Esetleg segíthettek kiválasztani a kozmetikusnak, hogy milyen hosszúságú szőrt szeretnétek. Mondjuk, ha panelba laktok, akkor és meleg van, nincsen hűtés, más egyéb, esetleg a vizes palackon, vagy a rolón, vagy reluxán kívül, akkor azért érdemes minél rövidebb szőrt választani. A gazdik beszámolója alapján általában nagyon felélénkülnek azok a malackák, akiket megnyírunk, úgyhogy valószínűleg én azt gondolom, hogy a visszajelzések alapján ők nagyon megkönnyebbülnek, hogyha le van vágva a szőrük. Próbáljuk meg mindenhol egyenletesen. Egyébként, hogyha ott marad a gazdi a kutyakozmetikussal, akkor talán ő sem izgul annyira, hogy jaj, mi történik a malackájával, amíg nincsen ott. Meg lehet, hogy a malacka is nyugodtabban viseli, hogyha ott van a gazdi mellette, és ő fogja. A fenékrésznél előfordulhat, hogy majd visítozni fog. Az benne van a pakliban. Esetleg, hogyha malackát visztek a kozmetikába, még annyi egy jó tanács, hogy mindenképp törölközőre vagy valami ronyra tegyétek rá, hogy ne pisilje össze magát, mert az a kozmetikusnak a dolgát nehezíti a pisis szőrt lenyírni. Ami szerintem nagyon fontos, hogy a hűtésen kívül higiéniai szempontból, hogy a malacnak az alsó részei, az intim tájak körül ki legyen jól nyírva a szőre. Én úgy szoktam, hogy megfogom így a hátsó lábát, kibiztosítom, és akkor is szépen lenyírom neki teljesen. Ez azért is nagyon fontos, mert amellett, hogy higiénikus, amellett, amikor az alomban van a malacka, és belepisil, akkor, hogyha hosszú a szőr, vagy csomós, vagy elhanyagolt, akkor ott jobban becsomósodik, átitatódik vizelettel, arra jönnek már a legyek, büdös lesz, a malacka bőre folyamatosan vizeletes tőle, úgyhogy ez itt az a legjobb, hogyha főleg nyáron ki van rendesen ott tisztázva, úgyhogy erre nyugodtan kérjétek meg a kozmetikust, hogy alul jól nyírja ki nektek. És ahogy elfekszenek, esetleg valami hűtőmatracra, vagy
valami hűtős dologra, akkor még jobban tudja hűteni magát, hiszen alulról kicsit rövidebb a szőre. A nyakuknál a legnehezebb egyébként, ezt otthoni kozmetika alatt is, hogyha a gazdi csinálja, hiszen zsákmányállat, a nyakát nem szívesen ajánlja föl senkinek magától, sőt, hogyha a nyakához érsz alul, akkor ő azt egyébként egy eléggé rossz néven veszi. Úgyhogy megpróbálok így gyorsan dolgozni. Ez körülbelül egy ilyen 5-8 percet vesz igénybe. Ezeknek a kisállatkozmetikusoknak, képzéseknek hála, most már én azt gondolom, hogy lehet találni az országban kisállatkozmetikust. Én közel 100 kozmetikust képeztem át kisállatkozmetikussá, úgyhogy szerintem most már nem lehetetlen találni ilyen szakembereket.